Wade Wilson 2019. októberében 2 nőt gyilkolt meg Floridában, Cape Coral városában. Az első áldozat Christine Melton volt, egy 35 éves nő, akit október 7-én találtak meg otthonában. Meltonnal Wilson egy bárban találkozott, majd másnap megfojtotta őt. Holttestét később otthonában fedezték fel, a testét megkötözték, és az ujjain található törött körmök arra utalnak, hogy küzdött az életéért. Ugyanezen a napon Wade Wilson találkozott a másik áldozatával, a 43 éves Diane Ruiz-zel, miközben Diane a munkahelyére sétált. Wilson megállította autójával és útbaigazítást kért tőle. Diane beszállt az autóba, ahol Wilson szintén megfojtotta őt, majd később többször áthajtott rajta, hogy biztos legyen benne, hogy meghalt. Diane holttestét 3 nappal később egy üres területen találták meg, és a teste felismerhetetlen volt a rágcsálók és a rovarok miatt, valamint attól, hogy Wade Wilson többször áthajtott rajta. Diane holttestét nehezen tudták azonosítani, mivel Wade Wilson többször is áthajtott rajta, ami nagyon súlyosan roncsolta a testet. A holttest súlyosan roncsolódott, és csak a hátán lévő tetoválás alapján sikerült azonosítani. Diane szerelmi partnere is részt vett az azonosításban, mivel ő ismerte fel a tetoválást, amely segített megerősíteni az áldozat személyazonosságát a rendőrség számára. Wade Wilson az esetek után nem mutatott megbánást, sőt az elfogása után a rendőrségnek elmondta, hogy nem bánta meg a gyilkosságokat és akár újra megtenné. Védekezése során az ügyvédje azt állította, hogy Wade Wilson drogok hatása alatt állt a gyilkosságok idején, és nem volt előre megfontolt szándéka. Az esküdtszék mindkét esetben bűnösnek találta Wade Wilsont előre megfontolt gyilkosság vádjában, és halálbüntetést javasolt számára. A végső ítéletet 2024. augusztusában fogják meghozni, hogy halálbüntetést vagy életfogytiglani büntetést kap-e. Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája a Wade Wilson jelenség. Wade Wilson gyermekkora az több szempontból is nagyon hátrányos és problémás volt. Biológiai szülei, a vér szerinti szülei, azok nagyon fiatal tinédzserek voltak, amikor ő megszületett, ezért aztán inkább úgy döntöttek, hogy nem nevelik, hanem örökbe adják őt, és ez a döntés ez nagyon meghatározó volt Wade Wilson korai évei szempontjából, hiszen nem a saját családjában nőtt fel, és az érzelmi kötődései is így hiányosak lehettek. Gyermekkoráról nagyon kevés részletes információ áll rendelkezésre, az azonban biztos, hogy 18 éves koráig nem volt szoros kapcsolata a vér szerinti szüleivel. Amikor Wade elérte a felnőtt kort, akkor elkezdett kapcsolatot kialakítani a vér szerinti apjával, de ez a kapcsolat is problémákkal volt terhes, ugyanis apja elmondása szerint Wade az fiatal kora óta küzdött különféle viselkedési problémákkal, pszichés nehézségekkel, amelyek aztán később súlyosbodtak. Kamaszkorában és fiatal felnőtt korában Wilson az különféle traumákat szenvedett el, amelyek neurokognitív vagy károsodást okoztak nála. Ez a károsodás ez jelentős mértékben rontotta Wade Wilson végrehajtó funkcióit, vagyis azokat a képességeket, amelyek az önkontrollért, a probléma megoldásért és a viselkedés szabályozásáért felelősek. A jelentések szerint Wade Wilson fiatal felnőtt korában szenvedett el olyan traumákat, amelyek, mint mondtam, neurokognitív károsodást okoztak nála, de a konkrét eseményeknek az időpontjai és a körülményei azok nem részletezettek, legalábbis én erről nem találtam információkat. Mr. Wilson has a whole series of head injuries. He played tackle football for 4 years and he was hit hard, very hard, many times. At age 18, he had a motor vehicle accident. He was sitting in the back seat without a seat belt and the driver ran into a big tree. Mr. Wilson said, I remember waking up and it looked like everyone in the car was dead. He suffered a loss of consciousness and his head hurt, but he did not go to the hospital. At age 21, he had another motor vehicle accident. He was sitting in the passenger seat without a seatbelt and the driver hit a big oak tree.
Tehát a neurokognitív károsodás ez egy olyan nagy sérülés, amely befolyásolja az adott személy gondolkodási képességeit, a probléma megoldást, a memóriát, az ítélő képességet, és természetesen az önkontrollt. Wade Wilson mentális állapota a felnőtt korában az tovább romlott, amit a drogok rendszeres használata csak súlyosbított. Több szakértő szerint ez a kombináció, tehát a korai elhagyatottság, ugye, hogy a tinédzser szülei azok nem nevelték, aztán ott van a neurokognitív károsodás, és ott van nála a súlyos drogfüggőség, ezek nagyban hozzájárultak a későbbi erőszakos viselkedéséhez, amely végül gyilkosságokhoz vezetett. Ezen tényezők mindegyike egy nagyon fontos szerepet játszhatott abban, hogy Wade Wilson olyan döntéseket hozott, amelyek tragikus következményekkel jártak. Wade Wilson élete egyértelműen az instabilitás, mentális betegségek és a káros környezet kombinációja révén sodródott egyre mélyebbre, ami végül a 2019-ben elkövetett szörnyű bűncselekményekhez vezetett. A bírósági eljárás folyamán a Wade Wilson mentális állapotát több szakértő is vizsgálta, és a vizsgálatok során nagyon komoly mentális betegségeket diagnosztizáltak nála. Az egyik fő diagnózis a szkizoaffektív zavar, amely egy nagyon súlyos mentális rendellenesség. A szkizoaffektív zavar az egyszerre mutatja a szkizofrénia és a hangulatzavarok, a depresszió vagy a bipoláris zavar tüneteit. Az ebben szenvedő személyek gyakran tapasztalnak halucinációkat, téveszméket, nagyon súlyos hangulatingadozásokat, vagy depressziós epizódokat. A zavar az komoly hatással van a gondolkodásra, az érzelmekre és a viselkedésre, és jelentős mértékben befolyásolja így a mindennapi életet is. Ennek kezelése pedig gyakran gyógyszeres terápiával és pszichoterápiával történik. Ezen kívül Wade Wilsonnál az antiszociális személyiségzavart is diagnosztizálták, ez ugye a pszichopátia, ez a rendellenesség, ez jellemzően az empátia hiányával, mások jogainak figyelmen kívül hagyásával, valamint manipulációval és bűnözői viselkedéssel társul. Akiknek ilyen személyiségzavara van, ők hajlamosak másokat kihasználni, nem lehet azt mondani, hogy éreznék a bűntudatot, és gyakran megszegik a társadalmi normákat is. Továbbá a szakértők az is megjegyezték, hogy Wade Wilson az súlyos kábítószer használati problémákkal is küzdött, ez pedig tovább súlyosbította a mentális állapotát. A drogok használata az súlyosbítja a meglévő mentális betegségeket, és elősegítheti még inkább az impulzív, irracionális, erőszakos viselkedést. Ezen túlmenően Wade Wilsonnál, korábban elmondtam, neurokognitív károsodást is megállapítottak. Olyan információkat találtam ezzel kapcsolatban, hogy fiatal korában autóbalesetet szenvedett, illetve találtam még olyan információkat is, amelyekben azt írják, hogy sportsérüléseket szenvedett el. Neurokognitív károsodás az különféle traumák következtében alakulhat ki, hát például nagyon súlyos fejsérülés, autóbaleset, sportolás közbeni ütés, vagy valamilyen esés következtében. Tehát ezek a traumák, ezek agyi sérüléseket okozhatnak. Mint elmondtam korábban, ezek nagymértékben befolyásolják a gondolkodási, az emlékezési képességet, valamint az önkontrollt és a döntéshozatalt. Valószínűleg ez a károsodás ez nagymértékben befolyásolta Wade Wilson végrehajtó funkcióit, vagyis azon képességeit, amelyek a döntéshozatalért, az önkontrollért, probléma megoldásért felelősek. Az ilyen jellegű agykárosodások gyakran vezetnek impulzív viselkedéshez, helytelen döntéshozatalhoz, nehézségekhez a társadalmi normák betartásában. Összességében a mentális betegségek, a kábítószerfüggőség és a neurokognitív károsodások együttesen jelentős szerepet játszhattak abban, hogy Wade Wilson ilyen súlyos bűncselekményeket követett el. Az ügyvédei azok próbálták ezeket a tényezőket enyhítő körülményként felhozni a bíróság előtt, hogy elkerüljék a halálbüntetést, és ez még lehet, hogy össze is jön nekik, de az esküdtszék az mégis a halálbüntetés kiszabását javasolta, amiről jelen információim szerint 2024. augusztus végén lesz majd végleges döntés. Tehát Wade Wilson egy floridai gyilkos, akit két nő brutális meggyilkolása miatt várja az ítéletet,
viszont manapság ugye megfigyelhető itt a közösségi médiás felületeken, főként a TikTokon, hogy Wade Wilson a TikTok egyik népszerű figurájává vált, tehát rengeteg nő támogatja őt, még petíciókat is indítanak azért, hogy elkerülje a halálbüntetést. Ez a jelenség viszont hát komoly vitákat váltott ki, különösen azt illetően, hogy miért vonzódnak egyes emberek, főleg nők egy ilyen erőszakos, kegyetlen bűnözőhöz. Wade Wilson esete hát különösen nyugtalanító, mivel 2019-ben 2 nőt megfojtott Floridában, azonban ennek ellenére Wilson az több ezer levelet kapott, sokat ezek közül szerelmes levelek formájában, nőktől, ha azt lehet mondani, hogy a világ minden tájáról. Ezek a levelek, azt olvastam, hogy még a bírót is elérték, aki Wilson ügyében döntés hoz, és rengeteg nő könyörög azért, hogy kegyelmezzenek neki különböző indokokkal, mint például a Wade Wilsonnak a problémás múltja, a sanyarú gyermekkora, vagy éppen a mentális egészségi állapotára hivatkoznak. A Wade Wilsonhoz hasonló férfiak iránti vonzalom az egy eléggé összetett pszichológiai tényezőknek az eredménye, tehát egyes nők számára az ilyen vonzalom az abból a vágyból fakadhat, hogy megmentsenek, vagy rehabilitáljanak egy sérültnek, vagy félreértettnek látott személyt. Ez a jelenség ez kapcsolódik a hibrisztofília nevű pszichológiai jelenséghez. A hibrisztofília egy pszichológiai jelenség, amelyben egy személy a szexuálisan vagy érzelmileg vonzódik olyan emberekhez, akik nagyon súlyos, kíméletlen bűncselekményeket követtek el, például gyilkosságot. Ez a vonzalom, ez különösen erős lehet olyan bűnözők iránt, akiket erőszakos cselekedeteik miatt hírhedté váltak, és az ilyen emberek azok gyakran azzal az illúzióval élnek, hogy ők majd megmenthetik, meggyógyíthatják, megváltoztathatják a bűnözőt, vagy vonzónak találják az erőszakos dominanciát, amit ez a bűnöző képvisel. Ez az evolúciós pszichológiával is összefügghet, ahol az agresszió és a dominancia tudat alatt erő és védelem jeleként jelenhet meg, bár egy igen torz formában. És igen, nem hagyhatjuk ki itt a megmentő szerepet is, ez is hát egy szerepet játszhat ebben a dinamikában, ahol a vonzalom mögött ugye az remény húzódik meg, hogy majd az illető képes lesz megváltoztatni a bűnözőt, ezzel egy különleges kapcsolatot épít majd ki vele. Ez a vágy, ez erősítheti az érzelmi kötődést, mivel az ilyen nők azok általában úgy érzik, hogy ők azok, akik megértik a bűnözőt, és képesek arra, hogy majd ők pozitív hatást fognak rá gyakorolni. Mindez egy nagyon összetett érzelmi és pszichológiai folyamatnak az eredménye, amely gyakran az önértékelési problémákkal és a saját múltbéli traumák feldolgozásával is nagyon szorosan összefügghet, tehát az ilyen személyek is nagy valószínűséggel traumatizált, sérült emberek. Ezen kívül természetesen a közösségi médiás platformok, különösen a TikTok szerepe sem hagyható figyelmen kívül, ugyanis, mint tudjuk, ezek a platformok, ezek lehetővé teszik a felhasználók számára, hogy különféle narratívákat és közösségeket építsenek olyan figurák köré, mint Wade Wilson. És itt, mint láthatjuk, gyakran romantizálva vagy bagatelizálva a bűncselekményeknek a súlyosságát, így akár a bűnözőnek az idealizálásához is vezethet. Ez a jelenség még tovább összefügghet azon pszichológiai szükséglettel is, hogy az emberek izgalmakat keressenek, ami miatt szélsőséges vagy a tabu témák vonzzák őket. És gyakran ez a vonzalom, ez még azzal a hiedelemmel is párosul, hogy a bűnöző az csak másokra veszélyes, és nem az őt vonzónak találó személyre, tehát így egy hamis biztonságérzetet teremtve a fantáziában, hiszen logikusan gondolkodva egy gyilkos vagy egy sorozatgyilkos, az bárkire veszélyes lehet. Sokan kíváncsiak arra, hogy Wade Wilson vajon mit élhet át, mennyire mérheti fel tettei súlyát, hát nyilván erre csak ő tudna érdemben válaszolni. Hát Wade Wilson most valószínűleg nagyon zavaros lelkiállapotban lehet, az olyan súlyos mentális betegségek, mint a szkizoaffektív zavar, antiszociális személyiségzavar, ezek igencsak megnehezíthetik számára, hogy igazán megértse azt, hogy valójában milyen következményekkel járnak a tettei.
Ezek a mentális rendellenességek, főként ugye a pszichopátia, az antiszociális személyiségzavar, torzítják az empátiát, a bűntudatot, így hát Wilson valószínűleg nem úgy érzi át a helyzetét most, amiben van, mint mások, mint egy egészséges, normál ember. Korábbi traumák és a kábítószer használat pedig tovább ronthatják a helyzetet, ami még jobban összezavarhatja érzelmi és mentális reakcióit. Wilson valószínűleg nem érzi át teljes mértékben a tetteinek a súlyosságát, vagy nem úgy éli meg a helyzetét, mint egy egészséges pszichéjű ember. Ezen kívül ott vannak a múltbeli kábítószer használattal kapcsolatos dolgai, traumái, ezek tovább bonyolítják a mentális állapotát, hogy még inkább összezavarhatja az érzelmi és a kognitív reakcióit. Egy ilyen helyzetben lévő személy esetében nagyon valószínű, hogy ilyenkor keverednek benne harag, a frusztráció, a félelem és az elutasításnak az érzései, különösen mivel jelenleg börtönkörnyezetben van, és a halálbüntetés lehetősége is nagy mértékben fenyegeti őt. Az is elképzelhető, hogy a mentális betegségei miatt tehát időnként paranoid vagy téveszmés gondolatok is előtérbe kerülhetnek nála, de nyilván szakorvosi és gyógyszeres kezelést is kap. Hát nehéz megjósolni, hogy mit is érezhet Wade Wilson jelenleg, mivel ez nagyban függ az adott személy pszichológiai állapotától és az őt érő külső hatásoktól. Hát viszont szerintem abban egyetérthetünk, hogy senki sem lenne jelenleg a helyében. Amit még itt a videóban elmondanék ezzel kapcsolatban, hogy a gyermekeknek a környezete, amelyben szocializálódnak, az egy alapvető szerepet játszik a személyiségük és a mentális egészségük kialakulásában, tehát egy stabil, támogató családi háttér, valamint egészséges társadalmi kapcsolatok, amiben a szocializáció történik, ezek nagymértékben segíthetnek abban, hogy egy gyermek az érzelmileg kiegyensúlyozott felnőtté váljon. Wade Wilson esete is rávilágít arra, hogy a korai elhagyatottság, a kötődéseknek tehát nem tudott jó kötődés kialakulni nála, tehát hiányos kötődések és a negatív környezeti hatások, mint ugye a trauma, instabil családi háttér, ezek nagyon komoly előfutárai lehetnek különféle mentális zavaroknak és a későbbi erőszakos viselkedésnek. Ezek a korai, negatív gyermekkori élmények, ezek alapvetően befolyásolják, hogy a gyermek az hogyan fogja látni a világot, és milyen döntéseket hoz majd felnőttként. Nagyon sokszor elmondtam, most is elmondom, a gének megtöltik a fegyvert, a család pedig meghúzza a ravaszt. Ennyit a Wade Wilson jelenségről. Ha informatívnak találtad, nyomj egy lájkot, csatornámon nagyon sok videóban, közel 400. Lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ. Nézz szét, köszönöm a figyelmet!